Csiga Lali. Ott megy. Anyám, beszarok. Csiga Lali. Mit csinálsz? Rosszalkodó? Anyám, beszarok, Csiga Lali. Mit keresel itt? Rosszalkodol? Házastól bejött éjházamba. Agyam eldobom. Te buta vagyol. Pinki elkap. Beszarok. Csiga Lali. Buta vagy? Menekülj el innen. Gyorsan, gyorsan. Én nem bántalak. Te kis butuska vagyol. Úristen. Úristen, Csiga Lali. Te kis bolond. Anyám. Átmegy. Ember, nézd meg, átmegy Csiga Lali a tálba. Itt megy. Lassan. Öcsém, beszarok, át fog mászni, figyeld meg. Úristen. Csiga Lali, az életeddel játszol. Átmegy. Ember, ilyet nem láttam még. Úristen. Öcsém, Csiga Lali átmegy házastól a nagy tárcába. Ez megbolondult. Örülj neki, hogy nem lenn vagy a teraszon. Pinki lehoz, meg kinyírt volna, mint a szart. Csiga Lali, nagy dologra készülsz, komolyan mondom. Meggondoltad? Na, és akkor hogyan tovább? Mi lesz? Küzdjél, Csiga Lali, küzdjél. Fog az menni? 2 centi és már ott vagy. Gyerekek, fantasztikus, nem? Ilyet én nem láttam. 62 éves elmúltam, de ilyet nem basztam még. Nézd meg. Figyelj, már milyen szarba jönnek, mint egy zsiráfnak. Most eszik valamit, talált valamit a kis szarházi tárcába. Ilyes. Aha. Beszarok. Csiga Lali, már nagyon fáradt vagyok ez az egész bulihoz. Figyelj, mindjárt átér. Úristen. Te nézd már, mindjárt átér. Ezt nem hiszem el. Onnan nézd, centik vannak, és mindjárt benn van a tárcába. Miért jót neki? Valamiért jobb. De aranyos. Úristen. Júj. Lát, hogy kevés a fény. Ember bement.
Láttátok, hol indult el? Itt voltak én a párkány szélén, átszépelt azt a kibaszott nagy házával együtt. És megy. Ó, Csiga Lali. Aranyos vagyok. Jó Istenem. Benn van. Öcsém is bement. Teljesen hihetetlen. Ne félj, bocsi, Csiga Lali. Beúszta, megijedt, beúszta szarvát. Mindjárt kidugja újra. Jó Istenem, Lalika, Csiga Lali. Nem bántalak, szeretlek. De gyönyörű. Istenem, hányat véletlen összetapostunk. Kocsi átment rajta. Lalika, ne bánt, nem bántalak, jó van, na, megijedt.